Igen? És mit csinálsz most? Hova indulsz? Tojás keresni. Jó van. Húzzátok a cipőt, azt menjetek. Harmadikon ne álljon meg. Jól van, apa. Homokon a csípőmbe ki kell vennem kiszorítani. Menjél. Akkor szedd össze a papírrepülőt, mert a szemét most ott. Jó, édes? Azzal még fogunk el. Persze. Csak rögd a helyére. Siessél. Remélem a zsebre úttól is van, nem találják meg. Na mi a helyzet? Jó el volt dugva. Keresd! Most már tudod, hogy valamilyen szinten keresd meg. Többet tölthattam. Arontkad a rohangázás helyett, hogyha figyelni, az sokat segítene, mert 3-szor rohant egy másik mellett már, édesem. Ne szaladgálj, figyeljél! De Manócska biztos, hogy nem az autóban, meg az építőiparban lesz. Hát hol voltam? Hol táltál az előzőt? Gyere! Ott a kamukat. Egy Nem, ez maki. egy fekete bárány. Pont olyan, Nézd. barna. Nézd, és itt van nagyon sok ilyen. Legalábbis az észmennyiség hasonló. Te is rakd oda a fékkája elé. Csak ne taposs szét! Na, még keres, mert ugye még kinek mi van, összegezzünk, és azt hiányzik, mert 3 darab van. Majd jövőre megtaláljuk, ne aggódjatok. Akkor nézd. Tudod, 4 darab van mindenkinek, 2 nem. Fele van meg. Nem tudom, hogy nem. Alfrédka? Ott biztos nincs. Jaj, jó lesz. Ó, ez a kettő nem lesz.
Messze fára, fiam. Hát, több eszed lesz. Messze fára. Ott van a plüsszöm! Az enyém! Nem, az egy gepard. Igen. Az enyém? Egy az armani, egy az alfő. Ez én a fekete barien. Jó gepard. Jaj. Már csak egy legút kell megtalálni annak. Aj, hol lehet? Melegszik. Langyos. Melegszik. Langyos. Ez meleg? Ott langyos. Ez meleg? Nem. Mondom, hogy langyos. Hol lehet meleg? Langyos. Meleg? Ez itt már hűl nagyon. Hűl. Melegszik. Megint hűl. Megvan! Mondja mami, hogy hűl. Akkor mi van meg? Jaj, már teljesen ki. Hol meleg? Hát Mama, egy hol melegszik? Jéghideg. Hát menj valamerre és akkor mondj. Jéghideg. Melegszik. Hűl. Alfred, hideg. Melegszik. Én irányítalak téged. Na, próbálj meg valamerre. Más irányba próbálj. Melegszik. Hú, nagyon jó meleg kezd lenni. Meleg. Mindjárt forró lesz valami. Jaj, mindjárt forró. Hű, forró. Megtaláltam a legódat! Megtaláltam egy... Hol? Na, ez jó lesz, egy irányba futtok akkor. Én meg megtaláltam az asztalon. Köszi, már csak egy hiányzik nekem. Meg nekem is. Fura mód minden az Armandok kezében van. Hogy lehet? Hideg. Mindjárt megvan az összes. Anyu, még hányat kell gyújtanunk? Egyet. Nekem egyet. Nekem is. Nem, annak szerintem megvan. Ez ilyen kis lesz. Nem, nekem megvan a kis. Annyi nem. Jó, de Alfrednek akkor mi? Nekem még megvan a gepard is. Ez tényleg nagyon Mami, irányít. jó. Anyu, nekem megvan mi? Arra hideg. Hideg. Melegszik. Langyos. 7 évestem van is, még 5 évesen is ezt össze Nagyon tudom jó rakni. melegszik. Megvan nekem is. Arra hűl, arra mindenképp hűl. Melegszik kicsit. Igen, melegszik. Jaj, de jól melegszik. Igen. Nagyon forró lesz. Hideg.